A nyugati és a keleti kereszténység kialakulása egy hosszú folyamat eredménye volt, amely végül 1054-ben következett be, mikor is 9. Leó pápa és Kerularius konstantinápolyi pátriárka kölcsönösen kiátkozták egymást, szétszakítva ezzel a keresztény vallást. Az egyesítésre több erőfeszítést is tettek a zsinatok keretein belül, de végül nem történt meg az egyházegyesítés a mai napig sem. A nyugati és a keleti kereszténység főbb jellemzői a következők voltak. Az egyik legfontosabb különbség, hogy a nyugati egyház szervezet Róma központú és a pápa irányítás alatt fekszik, ezzel szemben keleten nincs központi irányítás, hanem különálló nemzeti egyházak vannak, amelyeket a saját pátriárkájuk vezet. A nyugati kereszténység nyelve a latin, a keletinek pedig a görög volt. A papi életterén a nyugati egyháznál a celibátus, azaz a papi nőtlenség volt elfogadott, míg a keletieknél ilyenfajta megkötés nem volt, tehát a papok házasodhattak. A szertartások tekintetében a nyugatinál az oltárt látják a hívők, és a szertartás is előttük történik. Továbbá az úrvacsoránál egy szín alatti áldozás történt, ahol kovásztalan kenyeret, azaz ostját használnak, míg a keleti egyháznál a papok és a hívek elkülönülnek egymástól, erre hivatott az ikonosztáz, amely a szentét elválasztja a templomhajótól. Valamint az úrvacsorán kovászos kenyeret és bort is használnak, tehát két szín alatti áldozásról beszélünk. A dogmák kapcsán a nyugati egyháznál jelen van a szentképek tisztelete, de a keleti kereszténységben tiltva van a 8. századtól. A Szent Háromságot illetően a nyugatiaknál a Szentlélek az Atyától és a Fiútól származik, míg a keletieknél csak az Atyától származtatják a Szent Lelket. Az egyházi és a világi hatalom kapcsolatának tekintetében el kell mondani, hogy a nyugati egyház vonatkozásában a római pápa független és egyenrangú volt az uralkodóval kapcsolatban, és minden nyugati keresztény feletti hatalmat gyakorolta. Ezzel szemben a keleti kereszténységben az adott uralkodónak alá volt rendelve az egyház, aminek az irányításába az uralkodó bele is szólhatott. A kölcsönös kiátkozással kialakult keleten az ortodox, nyugaton pedig a katolikus egyház.